Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el a szeretett személy. Akkor a szeretett személy, hát ugye nem ezt szoktam kérdezni, de most ez jött, úgyhogy amint szoktam, 3 különböző kártyából három lapot húzok, és akkor ez lesz az, amelyik arról tájékoztat bennünket, hogy mi az, amit nem mond el. Lehet, hogy ő maga sincs tudatában, lehet, hogy ő sem tudja, hogy valójában mit művel, vagy mi történik vele. Minden esetre nekünk a lapok beszélnek majd valamiről, és van egy másik, harmadik féle kártya, a ki nem mondott szerelmes szavak kártyája, amelyik arról beszél, amit elmondana, de vagy nincs rá módja, vagy bátorsága, vagy lehetősége. Úgyhogy lássuk is akkor, hogy a 3 kártya miről beszél, hogy mit nem mond el ez a szeretett személy. Mi az, amiről nem beszél. Mit nem mond el? És akkor a másik kártya következik. Megnézzük, hogy mi az, amit nem mond el ez a szeretett személy, ami történik vele, de ő nem tudja, nem tud róla beszélni, mert nem tud róla maga sem, vagy pedig nem bírja kimondani azokat a szavakat. És akkor lássuk a harmadik féle, amit ugyan elmondana, ha tudna, ha merne. 1, 2, és akkor a harmadik. Az ő lesz. No, hát lássuk. Az első pakliból kijött az érmék 6-osa, a kardok 5-öse és a botok 6-osa. Aztán a középső sorban ott van a csillag, a torony, és a kardok 10-ese. És ugye a harmadik sorban. Hát, ami rögtön szembetűnő nekem, hogy 2 hatos lap, egy érmék és egy botok, tehát a 2 jó hatos lap tulajdonképpen, mert a kardok 6-osa az az eltávozás, a kelyhek 6-osa az pedig a múltnak a lapja, tehát hogy így olyan, mint hogyha a múlton zsiránkozna, de itt nem. Itt tulajdonképpen azzal, hogy középen a kardok 5-öse van, itt egy olyan küzdelemről beszél, aminek ő már hátat szeretne fordítani. Egy kard van már csak a kezébe, a többieket tulajdonképpen már lefegyverezte, vagy már magában odáig jutott, hogy azokkal már ő nem akar küzdeni, és itt az érmék 6-osával egyfajta adok-kapok egyensúlyra törekszik, és ez az, ami pillanatnyilag lefoglalja a mindennapjait. Lehetséges itt az is, hogy éppen lezár egy életszakaszt, ami, hát ugye a kardok 5-öse az azért a veszekedések, a nagy csaták lapja is, tehát azt is jelenti. Annak ellenére, hogy ez a fajta variáció, ez azt mutatja, hogy itt még nem végzett ezekkel a csatákkal, de itt már nagyon úgy áll a dolog, hogy hátat fordított a csatatérnek, hátat fordított már az ellenségeinek, az ellenfeleinek, még védekezik, mert ott van előtte keresztbe téve a kard, de hát, hogy ő erről nem akar beszélni, valószínűleg ezek olyan ellenfelek, ez egy olyan csatatér, ami az ő magánszférájába tartozik, amit ő nem szeretne megosztani a nyilvánossággal. Ez az is lehet, hogy az ő belső lelki világában zajlik ez a csata. Lehet, hogy az ő előző élet
szakaszával van összefüggésben, amikor például ott kell hagynunk egy megszokott életszakaszt, a komfortzónánkat, akkor nagyon gyakran vívunk ilyen csatákat, és minél hosszabb ideig tartott az az életszakasz, minél több kellemes emlék, kedves emlék keletkezett abban az életszakaszban, annál nehezebbek és nagyobbak ezek a belső lelki csaták, és annál nagyobb probléma otthagyni ezt a csatateret, és még próbál védekezni, hogy hát ha van valami lehetőség arra, hogy itt ez a győztes eredmény szülessen, de egyenlőre, mert hogy itt az érmék hatossal ő próbálja azért az adok-kapok egyensúlyt ezt megoldani, de az is látszik, hogy ő mindenképpen törekszik a győzelemre, tehát egy olyan győzelemre, ahol ő nem vesztes. Tehát úgy értem ezt a győztes szituációt, hogy ő nem vesztes pozíciót akar. Tehát, hogy így nem ad fel mindent, mint a kardok hatosnál, ott hátrahagy mindent. Nem, itt a kardok ötöséről van szó, ahol még megküzd a maga igazáért, ahol ő még úgy gondolja, hogy ő még nem végzett itt, neki itt még teendője van, és ezt a pillanatot mutatják a lapok, de a szeme előtt, a lelki szemei előtt a győzelemnek a lapja áll, ahol ő majd győztesként vonulhat ki ebből a szituációból, és teljesen egyértelműen itt a fehér lovon királyként, vagy királyfiként elhagyja ezt a csatateret, és ott van a győzelmi babérkoszorú is a Dárdája hegyére hegyezve. Úgyhogy erről beszélnek itt a lapok. A másik sorban pedig a csillag és a torony, valamint a kardok 10-es azért nem ennyire szelíd lapok. Hát a csillaggal azon túl, hogy ez a gyógyítást is jelenti, de azt is jelenti, hogy ez egy hosszú időn át tartó csatározás lehetett, vagy lehet, vagy még tarthat jó ideig, és ha ő nem lépi meg azokat a dolgokat, amit neki meg kellene tenni, tehát ha ő mindenképpen erre a feltétlen győzelemre vágyik, akkor az is előfordulhat, hogy mindent elveszít, mert itt a kardok 10-esével történhet olyan árulás-becsapás, aminek hatására pont az ellenkezőjét éri el. És ez az, amit ő nem tud. Tehát, hogy ez itt azt érzékelem itt, hogy a középső sorral, hogy az az égiek szintje, ez pedig az ő jelen megélésének a szintje, és itt mi arról kapunk információt, hogy mi a terv, a nagy égi terv ezzel a szituációval az ő életében, mert hogy 2 nagy arkánum is van itt, aminek a végén hát a legkegyetlenebb lap, a kardok 10-ese, az, amikor hátba szúrják, letámadják. Olyan nekem itt most ez a fa, mint a háttérből valami sötét szörny figyelné azt, hogy ő hogy szenved, és amikor már szinte az utolsókat rúgja, na akkor adja meg a kegyelem döfést, tehát hogy azt lesi, hogy mikor jön el az a pillanat. És itt az égieknek a nagy arkánuma is arról beszél, hogy nem kell ennyit totojázni a dolgokkal, mert bizony, ha más van megírva valakinek az életében, akkor a győzelem helyett a keserűséget élheti meg az illető, legyen az bárki. És itt megint csak arra hívnám fel a figyelmet, hogy mielőtt úgy könnyedén ítélkeznénk, hogy mert a másik az gyönge, vagy valamilyen, tehát ilyen jelzőket aggatnánk rá,
Mindenkinek van ilyen szituációja az életében, mindenkinek vannak ilyen nehéz döntési helyzetek, és mindenki totojázik. Nagyon kevesen vannak azok, akik elmondhatják magukat, talán nincsenek is, hogy egész életükben sosem totojáztak. Ha viszont igen, akkor mielőtt ítélkeznek, akkor meg érdemes arra gondolni, mert ahogyan a Bibliában is le van írva, hogy ne ítélj, hogy ne ítéltess, tehát, hogy így nagyon fontos ezt betartanunk, hogy főleg, hogy a dolgok teljes ismerete nélkül nem is érdemes ítélkezni, már pedig még a saját életünkben sem ismerjük a dolgokat teljes valójában, teljes valójukban, úgyhogy itt különösen fontos az, hogy ne legyünk elhamarkodottak, ne gondoljunk túl sokat. És ami még a nagyon szomorú ebben a kirakásban pillanatnyilag, hogy a középpontban a toronylapja áll. És mondom ezt, hogy szomorú, mert hogy itt nekem most úgy látszik, hogy a toronynak a teteje az egy kvázi királyi korona. Ugye itt is azt mondtam az előbb, hogy a királyi fia lovon ellovagol, tehát hogy ő ebben reménykedik, hogy majd ha végzett a csatával, még egyelőre nem, még ott van a kard a kezébe, még állja a sorat, de hogy majd utána királyként kilovagol innen, és itt középen pedig ott van egy torony, amelynek a korona a tetejéről lezuhan a mélybe, mert az égből, és itt akkor ez nem villámcsapás, láthatjátok, hanem égi fény csap ebbe a toronyba, és mondja azt, hogy ezt a döjfösséget, ezt a királyi arroganciát, ezt én most ledöntöm, mondja ez az égi energia, hogy, és itt most ezt érzem, hogy gyógyulni kellene, ahelyett nem azt csinálja, hanem ilyen győzelmi álmokat dédelget, ami nagyon könnyen fordulhat abba, hogy amit mondtam, hogy ő megkapja a kegyelemdöfést, és nem a győztesnek járó babérkoszorúval távozhat a harcszintéről, vagy a színtéről, hanem örüljön, hogy életbe és marad és túléli ezt a jelenlegi helyzetet, és ez csak is kizárólag ennek az isteni kegyelemnek, ennek a csillaglapjának köszönheti. Nagyon sokszor van ilyen helyzetünk, nagyon gyakran, és erre szoktam azt mondani, hogy amikor így történnek velünk ilyen hirtelen dolgok, mint amit itt a torony is jelképez, vagy jelez, hirtelen kellemetlen és szörnyű dolgok is tudnak történni, akkor az a gyakori reflex, hogy elkezdjük a teremtőt faggatni, hogy miért csinálja ezt, meg miért ilyen kegyetlen hozzánk, és föl sem merül bennünk, hogy tulajdonképpen mi magunk okoztuk ezt, és én erre szoktam, az ilyen szituációkban szoktam azt mondani, hogy ne a teremtőt okoljuk azért, hogy ami történik velünk, hanem inkább az alázat jöjjön elő belőlünk, és mondjuk azt, hogy bár nem tudjuk az okozati összefüggéseket, mert ugye ez lehet karmikus is, előző életből hozott, úgymond idézőjelben megérdemelt jussunk, de elfogadjuk, amit az élet ránk mért, az univerzum, a teremtő, a jóisten ránk szabott, és adjon erőt ahhoz, hogy elviseljük, és hittel, és türelemmel, és kitartással viseljük el a nehézségeket, mert ez előbbre visz. Nekem újabban már ez a megtapasztalásom, hogy amikor csak erőt kérek ahhoz, hogy az újabb és újabb megpróbáltatásokat elviseljem, akkor
ezt kérem általában csak. És most megnézzük azt, hogy mik vannak a következő, vagyis hát azokon a lapokon, amelyeken írás van, és ráadásul itt az első lapon azt mondja, hogy éppen gyógyuló félben vagyok, a múlt életbeli karmámból, vagy annak a következményéről. Hát komolyan mondom, hogy nem olvastam el, amit az előbb mondtam ahhoz képest, de megint olyan érdekes, hogy mennyire erről beszélek, hogy lehetséges, hogy tényleg ezek a terhek, ezek a csaták, amiket most vív, azt az előző életben szedte össze. Én a saját életem és ez életbeli inkarnációm során előfordult az, hogy azt mondtam magamnak, hogy jó, ha mit vétettem előző életemben, hogy ilyen sors jutott nekem, akkor még egészen másképp éltem meg a dolgokat, tehát hogy így azért mondom, amit mondok. És most már tudom, hogy tényleg úgy volt, hogy nagyon sok ilyen karmikus terhet halmoztam fel, és nagyon sokat le lehet menet közben tenni. Tehát a cél az, hogy életünk végén minél több terhet, amit ebben az életben, illetve előző életekből hozunk, azt tegyük le, mert nem kell továbbvinni, és ez csak rajtunk múlik. Mert például a megbocsátással azt is fel tudjuk oldani, azt a karmikus terhet is, amit mi ebben az életben létrehozunk, hiszen nem kell nekünk haragudni egyetlen egy olyan tettért sem, ami velünk megesett, mert ez a döntésünktől függ. Tehát lehet, hogy például pofon vágnak bennünket, és mi meg úgy döntünk, hogy nem adjuk vissza. Ugye megint csak a bibliai mondás van, hogyha megdobnak kővel, dob vissza kenyérrel. Pontosan ezt jelenti, ez a mondás, hogy ne hozzál létre magadnak újabb karmát. Vagy ha már hoztál létre, és azért dobtak meg kővel, akkor a kenyérrel visszadobás az azt jelenti, hogy megbocsátok neked, és innentől kezdve kvittek vagyunk, és már nincs közöttünk karmikus teher. Tehát ez is ezt jelenti, csak így nem így magyarázták nekünk, illetve ennek sokkal messzebb nyúló előzményei vannak, hogy miért nem így magyarázzák a Bibliát, hogy miért nem erre hívják fel azok a figyelmet, amik ezek a mondatok ilyenekről szólnak, hogy meg tudnák könnyíteni az életünket. De ez most így nem erről szeretnék beszélni. A lényeg az, hogy ő is azt mondja, hogy jelenleg egy korábbi életének vagy inkarnációnak a karmikus terheit dolgozza le, azt gyógyítja meg. Annak lehet a következménye az, hogy az égiek a gőgösségét, a döjfösségét, amit itt a korona, a tornyon lévő korona szimbolizál, azt le akarják dönteni, ha ő maga nem látja be azt, hogy ez a adok-kapok egyensúlyának megteremtése, ez csak a látszat, és a valójában meg ő nyerni akar. Tehát, hogy így ez a felszínes játék, amit minden nap eljátszunk az életünkben, ez a mutogatjuk, hogy mi milyen piszik vagyunk, milyen rendesek vagyunk, mi mindenkinek jót akarunk, közben a háttérben meg ott van a csata, és a lelkünk mélyén meg, de hogy vagyunk rendesek, hát mi akarunk nyerni. De mi azt akarjuk, hogy elismerje valaki, hogy mi mit csinálunk. Nem számít, hogy mit csinálunk, nem kell elismerés. Itt is arra vár ő, hogy majd ott elismerjék, nem fogják. Cserében majd hátba fogják szúrni. És ezt így nagyon érdemes így magunkba nézni, és ennek megfelelően átgondolni az életünket, mert ez bármelyikünkre igaz lehet, akár ebben a pillanatban is. És akkor a következő lap,
az nem másról szól, mint az, hogy légy résen, mert a változás és a változás az itt van már a sarkon. Itt van már a kanyarban. Az angol úgy mondja, hogy itt van már a sarkon, a magyar úgy mondja, hogy itt van már a kanyarban. Tehát, hogy így figyelj arra, hogy mi az apró jelekre. Figyelj arra, hogy mit látsz magad körül, hogy milyen rezdülései vannak, mi az, amiről konkrétan úgy nem beszél, de valahogy lehet, hogy másképp viselkedik, mint korábban, lehet, hogy valami más mond, más hangsúllyal mondja, tehát olyan, mintha itt ő is érezné, hogy ezek már azok a pillanatok, amiket megél, egy lezárásnak, egy csata végének az utolsó pillanatai, és remélhetőleg tudja, tisztában van vele, hogy ez csak ez a felszín, és valójában győzni akar, és remélhetőleg tisztában van vele, hogy nem lehet kihozni egy győztes csatát, és eljut odáig, hogy ne az égiek döntsék le a tornyát, hanem ő maga áll fel a csatamezőn, és mondja azt, hogy oké, gyertetek, én hadd vonuljak el épp bőrrel, és akkor hagyjátok meg az életemet is, annyi elég. Tehát ha ide eljut, akkor van esélye a valódi győzelemre, de ha nem, akkor hát ez következhet be. És akkor megnézzük a harmadikat. A harmadik lap azt mondja, hogy annyira üresnek érzem magam, ezek a szavak töltenek el engem, ezek a szavak telítenek el, folyamatosan ezt éli meg, ezt az ürességet, ezt a semmi értelmét nem látja pillanatnyilag az életnek, nem tudja, hogy merre van az előre, nem tudja, hogy mit csináljon, és hogy mit mondjon, illetve nem is akar mondani semmit sem. Itt most nekem azért van így a torokcsakrámmal probléma, hogy itt már nem kellenek a szavak. Mert annyira üres minden, annyira kiégett, annyira nincs semmi, ami most úgy örömet adna neki. Hát ha a szeretett személyének ilyen a jelenlegi helyzete, akkor tőletek ez nagy együttérzést kíván. Azt, hogy lássátok azt, hogy ő mind megy keresztül, érjétek át, érezzetek együtt vele, és engedjétek meg neki azt, hogy ő megélje a maga szenvedését. És ha kinyújtja a kezét, akkor legyen, aki megfogja és visszahúzza a szakadékból, de nem kell őt rángatni, hanem ő hadd élje meg a gyászát, a fájdalmát ebben a csatában, ami bár látszólag nem vesztésre áll, de a kimenetel szempontjából itt ez a két lap azt mondja, hogy ahhoz, hogy az ő lelke meggyógyuljon, ahhoz bizony neki a testét el kell veszítenie. Már úgy értve, ahogy a testét el kell veszítenie, hogy egy ruhát, egy maszkot, azt le kell vetni, és az a maszkot úgy veti le, hogy az szétszakadt, hogy az már nem használható többé. És ebben kell neki segítség, hogy amikor enélkül ő meztelenül érzi magát, akkor a ti karjaitok melegítse őt fel, mert arra van szüksége, hogy valahonnan melegséget és szeretetet kapjon. Ez az, amit valójában közölnének a lapok, amit nem mond el, mert ő sem tudja, de lehet, hogy tudja.
vagy nem tudja szavakba önteni, vagy nem tudja megfogalmazni, hogy neki erre a feltétlen és önzetlen és tiszta meleg szeretetre lenne szüksége ahhoz, hogy ezt túlélje. Úgyhogy ezzel várjátok, ha megérkezik. Köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek a videót. Köszönöm, hogy megírjátok kommentben, hogy mit gondoltok, a véleményeteket. Azt, hogy ti hogyan szoktátok megélni ezt az ítélkezést, illetve milyen véleményetek van a karmáról, a karma megjelenéséről, megnyilvánulásáról az életetekben, ti hogyan fordultok ehhez. Úgyhogy ezt nagyon szívesen veszem, hogyha erről írtok, de bármiről írhatok, illetve a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, és ott kereshettek egyéni kirakásban, vagy egyéni konzultációban, ahol én szívesen beszélgetek mindenkivel, mert ezek olyan érzelmi terhek, amiket cipelünk, amit nem nagyon tudunk megosztani másokkal. Én valahogy ezt így, úgy látszik, ezt a feladatot is kaptam, úgyhogy ebben nagyon szívesen állok rendelkezésetekre, keressetek. Ahogy azzal is kereshettek, hogyha Ikerlánga úton jártok, és hogy abban a tapasztalatokat hogyan tudok megosztani. Remélhetőleg hamarosan elkészül a webes Ikerlángos workshopnak az anyaga. Dolgozom rajta, de kicsit hátráltattak, mármint hogy az égiek, úgy körülbelül 3-szor csináltatták meg velem, még, amíg nem jó. Hát még nem tudom, mert nincs kész, de hát most már próbálom újra. Ez is érdekes, hogy azt is csinálhatom, de csak bizonyos módon, bizonyos feltételekkel, úgyhogy köszönöm, hogyha erre is fogékonyak vagytok, vagy nyitottak vagytok. A like-okat, a hype-okat is köszönöm mindannyiótoknak, és köszönöm, hogy itt vagytok még egyszer, úgyhogy mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!